Sziasztok, én Máté vagyok. Remélem engem megismertek. Letöröltem a csatornámat okok miatt. Technikai gondok. Itt van mellettem Claudia. Ő egy youtuber, és akkor vele fogok multizni. Tehát gyerekek, egy pár feliratkozót ismertem. Légy szíves, hamar hozzátok vissza ezt a előnyt, ezt a 100-nál följebb megtekintés, meg ilyenek, úgyhogy srácok, hajrá! Megyek a barlangba. És megígérem, mostantól sokszor lesz videó, próbálkozok rendelkezni ilyen hétvégente, vagy Minden vasárnap akarok feltölteni. vagy vasárnap, vagy szombat. Ja, Mert Klau igazából az unokatesom, valaki fogja ismerni, ha feliratkoztok. És gondoltunk, hogy így Mobizennel csinálunk Minecraftból én sorozatokat. De erre a szerverre videón kívül nem jövünk fel. Oké. Szóval gyerekek, ez nektek csináltuk. Próbálok jobb videókkal jönni. Ha tetszik a videó, nyomjatok egy lájkot mindenképp, és iratkozzatok fel. Vissza. Aztán majd keresek egy olyan streamelős alkalmazást, hogy írjatok kommentbe, amivel a játékot lehet fölvenni, és telóra. Tehát aki mond egyet, annak köszönöm. Tehát gyerekek, légy szíves. Megpróbáltunk mindent, hogy visszakapja Máté a régi csatornáját. Igen, de hát sajnos nem. Na mindegy, de megnyugodtam. Úgyhogy most kezdtünk egy újat. Egyébként is lesz még egy új csatorna majd nyáron, ma ugye. De nem mondom el, mert ez ajándék lesz. De egy pára már tudják. Én tudom. Hát Klau már tudja igazából, tehát ő már tudja. Klau, akkor csinálunk. A Menjünk el. hajlangot kéne felújítani, csak én most itt Hallod? Klau, találtam ilyen menti cuccot. Klau, gyere, Egy pil. gyere. Egy pil, csak itt van, mi a neve? Hallod? Arra sivatag van. Tehát akkor Kéne gyerekek, egy kis fény, mert én így megvakulok. és jó, mindjárt jövök. Igen, mert én itt közben megvakulok. Igen, mert ugyanis már hány óra van? Tehát délután 5 óra van. És már sötét van, Hát mert én- tél van. Hát mivel tél van, hát igen. Na várja, van fa? Van. Crafting table. Klón, nem jössz? Látod a nevem? Nem tudom, hol van a barlang, szóval... De én másik barlangban vagyok szerintem. Ilyen... Abba a domba barlangba van? Nem. Várjál, te hol vagy? Ott is van egy nagy barlang. Várjál, mindjárt kijövök. Keresd a nevem. Gyere el a... Erre vagy te? Van a... Gyere le a világos Na ott vagyok. Ott vagyok. Gyere oda, és akkor jobbra. És akkor majd jobbra néz, ott leszek valahol. Hol vagy? Ott. Ott vagy. Gyere már közelem, nem látlak. Fordulj meg. Vissza. Á, ott vagy.